Sziasztok! A Superbike magazint látjátok mai adásunkban. Nem ilyen modern motorokkal fogunk motorozni, hanem öreg járgányokat láthattok, méghozzá Balassagyarmaton, ahol a veterán motoros verseny folytatódik, század elő, meg ilyen öreg gépek, hát ez aztán érdekes lesz. Folytatásban irány Pécs, az pedig azért lesz fontos, mert Magyarországra költözött egy angol Superbike csapat, két szándékkal. Egyrészt, hogy begyűjtsék a legjobb magyar motorosokat és elvigyék hazánkból mondjuk Angliába motorozni, a másikkal, hogy segítsék a magyar motorsportot. Folytatásképpen óriási mennyiségű levél érkezett hozzánk, ugyanis nem került fel a webre az év legkeményebb meccse, ahol az Aprilia birkózik a BMW S1000RR sárkánnyal. Vajon a kettő közül melyik lett a jobb választás? Ez a teszt lesz most. Hét fok van, jégideg az aszfalt. ...2010-ben csak két gyártó van a vidéken, aki bevállalta azt, hogy új modellel jelentkezik. Minden gyártó visszavette, hiszen meg kellett volna újulni a Hondának. A Yamahának mondjuk nem, de a Kawa ZX-10-esnek biztosan. Viszont a német gyártó úgy gondolta a BMW, hogy most a japánoknak dob egy kis fricskát. Itt a BMW S1000RR, és ugye az olaszok, az Aprilia is azt mondta, hogy most már ez a V4-es blokk, ha megszületett, akkor alkossuk meg az ütős sportmotort, bár azt már 2009-ben is láttuk. Tehát két új modell, kemény motorozás, 9 fok, kicsit hideg van, csúszik, de viszont ennek a motornak csúszásgátlója is van. Egy másik műsorban így hatok csúszásgátló, lehet, hogy túrós csúszásgátló, egyébként kipörgésgátló, csak úgy megjegyezném. Ádám, milyen van az 1000-es gép, te jöttél vele többet? Az RSV és az RR között a különbség az, hogy az RR sokkal inkább egy használható motor a közúton, míg az RSV az egy született pályagép. 200 km-t tettünk most meg ezzel a két motorral. Az RSV baromi kényelmetlen, nagyon magasan van az ülése, gyakorlatilag nem nagyon beszélhetünk szélvédelemről, a tükörben nem nagyon látni semmit, és mind a futómű, mind a váz pályára termett, tehát arra leszünk majd igazán kíváncsiak azzal a motorral kapcsolatban, hogy hogyan teljesít a versenypályán. A Superbike magazin hosszú távú tartós tesztmotorja a BMW S1000RR. Ez a montadög lenyújta előlem és birtokolja a gépet egy évig, úgyhogy a legtöbbet ő tudja elmesélni nektek róla. Ádámka, mesélj a motorodról, már elvitted. Eddig 1500 kilométert tettem meg vele, magyarul bejárattam, és az 1000-es szerviz után kinyitották, kivették a folytást, ami csak 9000-ig engedte forogni. Első dolgom volt, hogy másnap kimenjek vele a Hungaroringre. Azt kell tudni a futóműről, hogy alapbeállításon a ma létező sportgépek közül ez a legjobb, főleg a magyar trágyautakra. Egyszerűen gyakorlatilag elnyeli az úthibákat, és a sluszkulcsával tudjuk állítani a futóművet, néhány klik, és már is csoda történik, ugyanis a versenypályán az utcai beállítás használhatatlan, libikókázik a gép folyamatosan, de néhány klik után olyan stabil lesz, hogy az fantasztikus. A BMW az RR-nél felhasználta a Forma 1-ben szerzett tapasztalatait. A blokkjában dupla szeleprugók dolgoznak, ami azt jelenti, hogy van egy külső rugó és van egy ellentétes menetű belső rugó. A két ellentétes menet magas fordulaton kioltja egymás energiáját, ezáltal megelőzik a szeleplebegést, így ez a blokk 14.200-as extrém magas fordulaton tud pörögni. Bizonyos pletykák szerint a tervezők a GSX-R 1000-esből a K5-öst vették alapul ehhez a motorhoz, sokat nézegették állítólag, nem tudjuk, hogy igaz-e vagy nem, azonban tényleg sok olyan hasonlóság van a két motor között, ami pozitív irányba befolyásolta az S1000RR-t. Ilyen például az ergonómia, ami egyrészt utcára nagyon-nagyon kényelmes, már nyilván sportmotorok között, ugyanakkor versenypályán is nagyon jól lehet rajta helyezkedni, kanyarban, kigyorsításkor és féktávon is. A BMW gyárilag 193 lóerőt ad meg teljesítményként az S1000RR-re. Tudni kell, hogy eddig akárhányat mértek, mind erősebb volt. Ez a tesztgép például 198 lóerős, M-beteg. Ezen a motoron összesen 4 üzemmód közül választhatunk.
És az a legnagyobb trükk benne, hogy ez nem csak a blokkot állítja át más üzemmódokba, hanem a blokkolásgátló és a kipörgésgátló, valamint az egykerekezés gátló is különféleképpen működik. Egyszer van egy úgynevezett rén, vagyis eső üzemmód, egyetlen gombnyomással átpattintjuk, már is átáll, itt a blokk végteljesítménye valamivel gyengébb, kb. 600-as szintű és nagyon-nagyon finom a teljesítmény leadás, valamint az ABS és a traction control, vagyis a kipörgésgátló teljesen hülye biztos, abszolút maximális szinten működik. Következő fokozatunk a sportfokozat. Ilyenkor megkapjuk a motor teljes végteljesítményét, azonban viszonylag finoman tudunk vele kigyorsítani. A kipörgésgátló és a blokkolásgátló ugyanúgy szintén teljes gőzzel működik. Sokkal radikálisabb a rész, vagyis a versenyüzemmód, ilyenkor durvábban gyorsít ki a motor, több csúszást enged a kipörgésgátló, és az ABS sem avatkozik be annyira. Van továbbá egy slick üzemmód, ez csak versenypályára profi pilótáknak való, mert ilyenkor már a kipörgésgátló messze nem avatkozik bele annyira, valamint az egykerekezés gátló is hagyja a motort elemelkedni, és az ABS sem veszi figyelembe azt, hogyha elemelkedik a motor hátulja, hiszen egy profi pilóta ezt a helyzetet tudja kezelni. Mindemellett, ha valaki úgy gondolja, hogy neki nincsen szüksége ezekre a segédletekre, egy gombnyomással kikapcsolhatja az ABS-t is, és a kipörgésgátlót is. A BMW-n nagyon sok elektronikai segédeszköz van, ami a kezdő vagy kevésbé haladó motorosokat segíti. Ilyenek az Aprián nincsenek, ugyanis kifejezetten tényleg a versenypályára készült. Ez látszik abból is, hogy ennél a változatnál, a Factorinál a futómű elemek is az Öhlins-től a pályára épített csúcsmodelljeit helyezték el a gépbe. Ettől egy picit ugye drágább is egy kicsit a vételár, de megkapjuk azt, ami a versenypályára kell. Itt ugye nem kell kikapcsolnunk és egyéb mindenféle kütyüt beépítenünk ahhoz, hogy a teljes teljesítményt megkapjuk. Ettől függetlenül azért, hogyha a pályára mondjuk egy hátizsákkal érkezel, tehát lábon mész ki és elered az eső, ebben is van egy olyan elektronika, ahol átállítható a motor, rén, tehát esőfokozatban, van egy sport, ami egy sportos utcai motorozásra azért alkalmas, és ugye természetesen a track, vagyis a versenypálya fokozat, ahol aztán elszabadul a pokol. Ezen a gépen egyébként minden olyan gyári kiegészítő fönn van, ami ehhez a modellhez jár, ilyen például a másik komplett lábtartószett, egy full Akrapovics kipufogó rendszer, együléses idom. Úgyhogy ez az a gép, amikor mondhatod az asszony, mama, te most hétvégén otthon kell, maradjál, ugyanis nem tudsz erre a motorra fölülni. Összességében érzés, amikor fölülsz az Apriára, sokkal közelebb van a kormány, sokkal szűkebben van a lábad, minden, tehát apróra össze kell csomagolni magad. Nekem volt egy RS 250-es Apriám, ugyanez a feeling. Ráadásul még tud olyat is, hogy egykerekezik, a BMW-be ezt elég nehéz kikapcsolni, az egy külön szerkezet kell, de az Apriával, ha nem akarsz egykerekezni, mert mondjuk nem tudsz, ezzel akkor is fogsz, mert arra rettenetesen erősen tol, hogy első sebességfokozatban mindenféleképpen elemeli az első kereket, sőt, ugye megcsinálja ezt a trükköt kettesbe is, néha meglepetést okozott, ugye megszoktam, hogy a motor erős, de azért az Apria alulról, hát ez több mint sok. Ez a motor az, ami az érzékekre hat. Első körben ugye mondtuk a gyorsulását, döbbenetes, tehát ott már egy fizikai érzéssel lett meg. A másik, ami az érzékünk, a fülünk, olyan hangja van, hogy az valami döbbenetes. Persze első körben, mikor ráülsz a motorra, azt hiszed, hogy az Apria a legkeményebb, hiszen olyan teljesítményt ad alsó fordulatszámban, hogy az döbbenetes, tehát ez tényleg egy olyan élménnyel ajándékoz meg az Apria, amit más motoron soha nem érezni. Aztán eljön az igazság pillanat, amikor belé áll a BMW, és húzunk egy kövér gázt a gépnek. Ugye én az Aprián ülve, ugye nagyon csúnyán elment a BMW, de mondom, hát Ádám, te csak ilyen 70 kilós, egy szál belül, ugye azért van vékonynak, én meg azért egy meglett férfi ember lennék. Tehát a különbség óriási volt, kitaláltuk a trükköt, a benzinkúton cseréltük, és akkor húztuk oda keményen harmadikba a gázt. Ádám, mi volt a helyzet? Az lett a végeredmény, hogy a BMW és az Aprilia az első 50-100 méteren körülbelül együtt ment, majd a BMW egyre gyorsabban kiment a képből. Pedig érzésre az Aprilia, ahogy rárakja az ember a gázt, annyira agresszív, olyat gyorsít, hogy azt hinnénk, az az erősebb, de mégsem így van.